– 39 éve mutatták be először a Jézus Krisztus szupersztárt New Yorkban. A rockopera már annak idején felkavarta a zenés színpadok világát, és új dimenziókat nyitott meg azzal, hogy a Bibliáról beszélt a rock nyelvén. A darabot Miklós Tibor fordította újra magyar nyelvre, és az ő nevéhez fűződik az első hazai premier is. 1972-ben a Műszaki Egyetemen gyorsan betiltották, de később hatalmas sikert aratott. A hivatalos premier 1986-ban volt, és a Rock Színház társulata vitte színpadra. Ezúttal Szirtes Tamás rendezésében láthatjuk a Madách Színházban. Ez nekem egy régi álmom. Én tulajdonképpen főiskola óta szeretném egyszer megrendezni a Jézus Krisztus szupersztárt, és mindig vártam azt a pillanatot, amikor annyi jól éneklő és táncoló fiatalember, egy nagyon dinamikus, rocker fiatal társulat együtt van, és úgy érzem, ez a pillanat most következett el. Az énekes színészeknek nagy kihívás egy ilyen kultikus darabban játszani, és valóban kitesznek magukért. Az, hogy itt a Madách Színházban Jézust játszhatok, ez egy nagyon nagy megtiszteltetés és nagyon nagy felelősség. Úgyhogy azt gondolom, hogy az István a király után és a sikeres sorozat után az, hogy most ezt itt eljátszhatom a Madácsban, ez egy nagyon nagy dolog az életemben. Jézus szerepe nem csupán egy színészi feladat, hanem egy nagyon összetett dolog, hiszen egy nagyon komoly lelki, fizikai, hangi terhelés alatt van az ember, amikor Jézust játszik. De Júdás figurája is központi szerepet kap. Ebben a feldolgozásban nem negatív szereplő, inkább Jézus barátjaként jelenik meg. Júdásnak szerintem ez a legnagyobb fájdalma az, hogy a barátját nem tudja megmenteni, és fogalma sincs arról, hogy mibe taszítja bele. Azzal, hogy elárulja, de az árulás is egy olyan dolog, hogy ő azt hitte, hogy elárulja, de ez nem egy árulás volt, hanem ez egy hit volt benne. Ő azt hitte, hogy ebből is ki tud majd jönni, ki tud mászni ebből a dologból, de tulajdonképpen ez nem valósul meg, és így jut el a halálig. A Mária Magdolnát alakító Polyák Lilla nem először találkozik a szereppel. Nem is hasonlítgatom a 10 évvel ezelőttihez igazság szerint, mert még ugye a szövegek is újak. Miklós Tibor átírta a saját régi szövegeit, úgyhogy azon kívül, hogy a zene így emlékeztet némileg valamire, amit 10 évvel ezelőtt csináltam, de mivel teljesen más rendezés, más kollégák, más szöveg, ezért előről kellett kezdeni az egészet. Az előadás sok mindenben különbözik a megszokott szupersztároktól. Az új fordítás jobban kimondja a dráma rétegeit, a karakterek mélységeit, és a történet is intenzívebbé vál. A rengeteg helyszín miatt a szcenikai megoldások is különlegesek. Ennek a darabnak az a nagy problémája, hogy körülbelül 50-60 helyszínből áll. És a rendező kollégák mindig azzal küzdöttek, hogy egy fix térben kellett eljátszaniuk. A Madách Színház rendelkezik egy nagyon érdekes és nagyon különleges vetítőberendezéssel, amivel azt remélem, hogy képesek vagyunk valóságos atmoszférát is a helyszíneken megteremteni. A káprázatos díszlet és a színes jelmezkavalkád természetesen nem elég egy ilyen zenés darabhoz. Olyan fiatal rocker hangok, ezek a rock tenor, ami az egyik legértékesebb rocker hang, és ebből egészen különlegesek vannak. Nagy fiatal felfedezettjeink vannak, mint Száraz Tamás vagy Tóth Attila, akik ilyen tehetségkutatón tűntek föl, vagy hát a Madách Színház bevált nagyszerű művészei, mint Feke Pál, Serbán Attila, de sorolhatnám én. Csengeri Attilán és Varga Lajoson kívül a 3 szereposztás valamelyikében feltűnik még Balogh Anna, Gallusz Nikolett, Ádok Zoltán és Szerednyei Béla is.